Én magam a 60-as, 70-es években készítettem egy monográfiát Budapest éghajlatáról, ami abban az időben, mondhatom, hogy az európai fővárosok között egy egyedülálló feldolgozás volt. És hát főleg azt vizsgáltam, hogy a város klímája, a város éghajlata mennyiben különbözik a természetes környezetnek a klímájától. Igen, nagy különbségek vannak, és ez nem csak abban nyilvánulnak meg, hogy a város levegője közismerten szennyezett, hanem abban is, hogy egy erős hősziget fejlődik ki a városnak a területén, és ez különösen a nyári időszakban különösen kellemetlenné teszi az ott élő lakosság számára a hőség elviselését. A 60-as években végzett mérések szerint és vizsgálatok szerint a környezethez képest a belvárosnak a hőmérsékleti töblete nyáron az olyan másfél és 2,5 fok között van, de ez egy átlagérték. Ez annyit jelent, hogy amikor derült, napsütéses idő van, tehát igazi kánikulai idő van, akkor ez az érték bizony fölmegy 4-5 fokra, különösen az esti órákban, mert a városnak a kőzet tömege, a házaknak a tömege, az aszfalt, az megőrzi a nappali órákban felvett meleget, elég nagy hőkapacitása van, és ezt az esti órákban, az éjszakai órákban adja le. Na most, amit elmondtam, ez nagyjából igaz a 60-as évekre, de azóta igen sok változás történt, és hogy ez miképpen hatott a hőszigetre, ezt nem tudjuk. Egyet tudunk, hogy biztos, hogy rosszabb lett, biztos, hogy a hőségperiódusok hosszabbak, biztos, hogy az éjszakák, a hőségperiódusok idején melegebbek, de ennek a mértékét tulajdonképpen csak sejteni lehet, mérések erre vonatkozóan sajnos nem állnak rendelkezésre. Melyek azok a változások, amelyek befolyásolhatták az utóbbi néhány évtizedben a budapesti városklímát? Hát az egyik a budai hegyvidéknek a nagyon intenzív beépítése. Ez volt mindig az a terület, az a zöld terület, ahonnan a város hűvös légáramlatokat kapott, különösen az éjszakai órákban, amelyek felfrissítették a városnak a levegőjét. Egy másik fontos változás a gépkocsi forgalomnak a megnövekedése. Ugye ezelőtt 40 évvel gépkocsi forgalom gyakorlatilag alig volt a város utcáin, most pedig hemzsegnek az autók, és nem csak a szennyező anyagokat termelik tömegesen, és bocsátják a levegőbe, hanem óriási mennyiségű hőt is termelnek, amely közvetlenül a levegőbe jut. És végül egy harmadik tényező az utóbbi néhány évtizedben, vagy inkább egy-két évtizedben, ez a klímaberendezéseknek az elterjedése, ezeket ugye meleg időben, hőségperiódusok idején, kánikulában járatják csúcsra, és ezek megint csak kifelé hőt bocsájtanak, és a szabad térben, az utcák légterében teszik még melegebbé az ottani mikroklímát, és áttételesen a nagyobb térségnek, a városnak a klímáját is. Ennek a fejlődésnek vagy változásnak egyik tényezője természetesen a globális klímaváltozás is, mert hogyha a háttér éghajlat melegszik, és minden jel arra mutat, hogy melegszik és melegedni fog, akkor a városi hősziget még inkább elviselhetetlenné, vagy mondom inkább nehezebben elviselhetővé válik az ott élőknek, a lakosságnak a számára. Meg kellene kísérelni városrendezési eszközökkel ezt a negatív hatást, legalább mérsékelni, valamiképpen alkalmazkodni a klímaváltozás által előállott új követelményekhez. Most Budapesten, a város területén belül két olyan terület van, amely ugyan viszonylag kis kiterjedésű, de mindkét terület nagyon alkalmas arra, hogy a város klímának a negatív, kellemetlen vonásait valamelyest tompítsa vagy ellensúlyozza. Az egyik ilyen terület sáv az a Duna szigeteit és közvetlen partvonalát, a partvonal mentén elhelyezkedő sávot foglalja magába, és ezért ezt a szűk területre korlátozódó, nagyon kellemes éghajlati sávot, ezt olyan célra kellene használni, ami mondjuk a városlakók számára hozzáférhető, tehát rekreációs célok, sport célok, mint ahogy az mondjuk a Margit-szigeten meg is valósul. Tehát azt mondanám, hogy a Duna vonalának és a Duna partjának az észszerűbb hasznosítása legalább azokon a területeken, amelyek még barna övezetként, rozsda övezetként, vagy teljesen barlangon hevernek és a jövőbe beépítésre várnak.
Egy másik ilyen terület, amelyik egészen sajátos helyi klímával tűnik ki, ez a budai hegyvidék. Na most ezt a területet megint azt mondom, hogy meg kellene őrizni úgy, mint a városnak a tüdejét, már amennyit még egyáltalán meg lehet belőle menteni. Másrészt pedig olyan speciális szabadidő sportokra, kirándulásra, pihenésre alkalmas területeket kellene benne fönntartani, amelyeknek az egész város hasznát veheti. Mert itt, hogyha a beruházónak pénze van, és megjelenik a színen, akkor tulajdonképpen azt csinál, amit akar. Az ő kedvéért úgy módosítanak minden elképzelhető tervet, programot, szabályozási tervet, ahogy éppen megkívánja. Tehát nincs igazából egy olyan valóban, hogy úgy mondjam, ütésálló koncepció, amelyik a város egészének az érdekét tartaná szem előtt. A város egészének a környezetét igyekeznék kellemessé tenni, és keményen ellenállna minden olyan beruházási szándéknak, amelyik ennek ellenében igyekszik megvalósulni. Azt kell, hogy mondjam, hogy a rövid távú megfontolásokkal szemben azért a hosszú távokat fokozatosan előnybe kell részesíteni, szóval nem szabad csak a holnapra gondolni, hanem a holnap utánra is kell.